Tömösvári. És egy kis technikai szünetet követően Tömösvári 2 pontjával 62-50-re módosult a második félidő elején a találkozón. Nagyon jól védekezünk, és Tömösvári hogy érkezett a labdára, és egy személyi hiba még hozzá, sportszerűtlen. És 2 dobás és labdabirtoklás lesz a folytatásban. A 9-es számú Illés Balázs ellen fújták a második hibáját. Sajnos Tömösvári büntetője kiperdül a gyűrűből. A második viszont jó. Máté már eddig egy büntetőt hibázott, most a második félidő elején a másodikat is elrontotta. Nézzük Yilinget, Faragó Péter, Yiling betörés követően leosztja a labdát Tömösvárinak. Nem vállalják el a dobó lehetőséget, aztán másodszorra nagyon-nagyon szépen elviszi a védőjátékos mellett Velkei. Lőrinc, Rutkai, Lőrinc Viktor. Nem jön a segítség sajnos. A sarokból Faragó Péter dobja el, aztán Tömösvári igyekszik a labdát összeszedni, azonban nem volt rá módja. De a centernek nem merte elvállalni, viszont ott tornyosultak fölötte, viszont a másik oldalon most nagyon belendült Velkei. Ő is már 16 pontnál. 65-55. Yiling. Megérkezik a blokk, a segítség. Ott van Rutkai Péter. Rutkai elvállalja, a 3-as rövid lesz. Lőrinc megy a labdáért. Velkei. És nagyon-nagyon szép megoldás. Most megint egy picit futnak a fiúk. Igen, visszajött a kezdő ötös a másik oldalon. Gorzsás 21. pontja. Tömösvári Máté 3-as, ide kellett volna, hisz 8 pontra olvadt az előnyünk. Velkei. Ő átvállalja az előbbi főszerepét, Gorzsás szerepét már 18 pontnál. Ő is, amit most elenged, az minden a Bonyhádi gyűrűbe hull. 6 pont már csak a különbség, 65-59. Lőrinc, de jó labda lett volna, és ebbe piszkál bele Gorzsás, és Sere, a kezdő ötösbe visszatérő Galamvölgyi Ákos, aki 3 hibával rendelkezik, ő fogja folytatni majd az időkérést követően. És ismét a Bonyhádi gárda érkezik először. Faragó Péter első pihenője, most Lukács Attila helyettesíti. Tömösvári. Lukács. Szépen leosztja Lőrincnek, Lőrinc Viktor elemeli a 3-ast. Viktor nagyon-nagyon jól játszik a mai találkozón, 12 pontnál. Itt a válasz a másik oldalról, viszont rövid volt, Tömösvári viszont gyors volt. Ő szerezte meg a labdát a hosszú center elől, Lukács Attila is ellépte sajnos. Odaértek a védők, Lukács picit visszahúzta magát, és visszaesett a földre, ezáltal lépéshibát követett el. Marad a zónavédekezés nálunk. Figyeljünk Gorzsásra, Gorzsás hatalmas labdát nyomott oda Timkónak, és ő is megszerzi első pontjait a második félidőben. Tömösvári.
Megvárja Lőrinc, hogy folytassa. Tömösvári Máté ott van tiszta dobó pozícióba, és nagy nehezen beszédül a gyűrűbe. 16 pontnál Tömösvári Máté első hármasa, 70-61. Jó volt a védekezés, és a center nem értette meg most Velkeit, és nem mozdult be a labdáért. Tömösvári, Lukács Attila, Lukács, érkezik Tömösvári, és Tömösvári szépen elviszi a védőkezek mellett, és a balkezes révén kihasználja ezt az előnyét, és 18. pontját szerezve 72-61. Gorzsás megkapja a segítséget a centertől, és személyhiba méghozzá Lukácsnak. Hát az érdekes, mert egészen másképp fújtam volna, de hát úgy érezte ezt az ellenfél centere is, Timko Levent, vagy Norbert pontosabban, mert ő is attól félt, hogy ezt a faultot őrá fogják fújni. Timko. Gorzsás egész messziről egy hármas. Timko a labdával fölteszi, Rutkai Péter. Szépen kizártuk a centert, hogy nem került dobópozícióba. Közben Fekete Viktor először a pályán 7-es számmal a vendégek együttesénél. Tömösvári Máté azt hitte, hogy ez is szépen bele hull az előző dobás mintájára a gyűrűbe, sajnos azonban kijött, és Lőrinc Viktor a lepattanóért folytatott harcban követel egy személyhibát. Timko, egy lepörgéses tempó, Lukács szabálytalan labdavetése borzolja az idegeket, és csere közben érkezik vissza Faragó Péter, érkezik Balázs, Kovács Balázs, valamint Pantapilu. Lukács Attila hagyta el a játékteret, Rutkai Petivel és Illingel egyetemben. Magas szerkezetű csapattal vagyunk fent. Kovács Balázs, ő indul, de aztán szépen megállítja a támadást. Lőrinc Viktor újabb hármasa, ez egy beadásnak volt jó. És Panta meg is szerezte ezt a labdát. 10 pontnál már őnál is 2-s számjegy. Kovács Balázs szépen 74-61-nél megszerzi a lepattanó Faragó. Bocsánat, mekkora labda Pantának Faragótól. Lőrinc Viktor szerzi meg a lepattanót. Kovács Balázs. Ott van a leváló szépen, és Tömösvári ezt a nagyszerű átadást 2 ponttal hálálja meg. 20. pontja 78-61-nél, 3-24-el a negyed lefújása előtt biztos Bonyhádi vezetés. És jó játék. Velkei a labdával. Ő kapja vissza. És egy távoli hármas. Velkei negyedik triplája. 21 pontja. Egyenlővé tette a legjobbak között Gorzsás Krisztiánnal. Lőrinc Viktor 2 pontosa perdül ki át a kezek fölött, méghozzá Tömösvári Máté keze mögött, és Tömösvári most viszont
lepattanót szerez, és sajnos röviden indítja Kovács Balást, és Kovács nem tudott más tenni, mint szabálytalankodni, és megkapja a technikaiát. Amilyen kicsi vagy, olyan hülye van. És nézzük a büntetőket. Velkei, hát őtőle nem sok könyörületet várhatunk, de szerencsénk is van. Az elsőt kihagyja. Második jó, és labdabirtoklás. Viszont Velkei ezzel átvette a legeredményesebb játékos pillanatnyi címét. 22 pontjával ő a mezőnyben a legeredményesebb játékos, rövid lett, és kicsit széles is a dobás. Kovács Balázs. Ő kapja vissza a labdát. És egy eladott labda, Faragó, majd Panta piszkált oda. És egy személyi. És csapatunknak már megvan az 5. személyi hibája, úgyhogy Panta Pilu hibáját követően ismételten Velkei a büntetővonalnál. 13 pontos vezetésünk birtokába, 2 perc 21 van vissza ebből negyedből, kell még azért figyeljünk. Az első úgy látszik már trendszerűen maradt ki, második viszont most megint jó, 23 pontos. Panta, Iling, Faragó Péter nem vállalta a dobást, Iling, 11 másodperc, Kovács Balázs hármasa, perdül egészen messzire, pattan egészen messzire a lepattanó, ami azt jelenti, ismételten náluk a labda birtoklás lehetősége. Gorzsás, megint egy távoli hármas, ilyet már dobott egyszer nekünk. És megint azt jelenti, hogy 9 pontra zárkóztak. Iling, Faragó, Panta, megint egy hatalmas játék Faragó és Panta között. Igaz, előbb megcsinálta ugye ezt a szép játékost Tömösvári Mátéval is. Velkei, és nagyon szép blokk Tömösvári Máté részéről, de marad náluk a labda, 12 másodpercig támadhatnak még egy. Faragó jó védekezése, Gorzsás már nem bírt elvállalni nem is volt dobópozíció. Kovács Balázs, Tömösvári, Kovács, Iling, Iling hármasra kijön, és megint támadhatunk újra. 41 másodperc van hátra, mi ebből 17-et támadhatunk. Iling, de és Kovács Balázs hova fölment ezért a lepattanóért, és személyhibát fognak fújni még hozzá. Ő kapja a személyit, és szépen átfordulnak a csapatok 27 másodperccel a negyed lefújása előtt, és csere lesz vendégegyüttesnél. Gorzsás és Velkei pihen. Használják a lehetőséget, hogy egy támadásnyi idejük van, ezért egy kicsit a húzó emberek egy cseppnyi pihenőt kaphatnak. Szálas Gábor, aki kezdőjátékos volt, ő érkezett vissza, sőt, még egy csere,
még a centert is lekapja most a vendégek edzője. Hát, ha többet tudnak pihenni a meghatározó játékosok. Az elsőt szépen Bonyhadi gyűrűbe juttatja Garamvölgyi. Tömösvári. Majdnem végigtámadhatjuk a hátralévő időt. Kovács Balázs, át a másik oldalra. Szépen a végletekig kijátszuk, azt hiszem most már. Panta. Faragó el kell dobni, Faragó Peti 3-asra kijön. Ne kapjunk gólt, 3 másodperc van vissza, ne fautolj, így van, és ezzel ér véget a harmadik negyed. 80-70 a Bonyhád együttese javára, maradt a félidei 10 pontos különbség.